Sok szeretettel köszöntenék ismételten mindenkit. Ez egy ilyen zoológiai epizód lesz, viccesen fogalmazva, ugyanis a majomról, illetve a banánról lesz szó. Azaz, hogy milyen, illetve mennyi költsége van egy ilyen V212-es E-osztályos Mercedesnek a fenntartásának. Erről szeretnék ma beszélni. Először is egy picit bemutatnám az autót, ugye ezt a karosszériát, nyilván mint minden másikat, más autótípusnál is többféle motorral gyártják. Ebben az OM651 motorkódú soros 4 hengeres dízelmotor van. Ugye ebből a típusból létezik az E200, E220, illetve az E250 minimális különbségekkel. Ez az E220-as, ez egy Iker turbós, 2143 köbcentét talán. Fogyasztását tekintve átlagosan, tehát vegyes üzemben, város, illetve országúti használatban 6 litert fogyaszt. Nem egy eszeveszett fogyasztású autó egyébként. Sőt, hát most 6-9-et ír, már 7-et fogyasztásilag, de amióta, legutóbbi tankolás óta 795 kilométert megtettem, 5,4-es átlagfogyasztást ír egyébként, de ha pályázunk is, vagy sok a város, az ezeket 6 literből azért meg tudja ez az autó oldani. Illetve, ami lényeges még fogyasztási szempontból, nem is fogyasztási, fenntartási szempontból, az, hogy ez az autó, ez egy acélrugós kivitel. Légrugónak is leginkább akkor van ugye szerepe, hogyha már a fenntartásban, hogyha meghibásodik és hozzá kell nyúlni, mert hát akkor a zsebhez is sokkal mélyebben kell hozzányúlni, mint egy acélrugós változat esetében, de az egyes alkatrészek vagy a nagyobb alkatrész csoportok árairól majd fogok szót ejteni. Először kezdeném talán az éves díjakkal, ami oly módon fix, hogy nem a tulajdonos választásától függ, hogy az mennyibe kerül. Jó, már ez a gondolatmenet is megbukott itt mindjárt az elején, hiszen ha a biztosítással kezdek, akkor nyilván azt mi választjuk ki, hogy milyen biztosítást, milyen opciókkal szeretnénk, és hát ez egészen terjedhet 35 000 forinttól, hát felfelé Isten igazából, nem azt mondom, hogy a csillagos ég, de nyugodtan találhatunk 100 000 vagy 150 000 forint éves díjjal is biztosítást. Nekem jelenleg egy ilyen 30, az legalsó ilyen 35 000-es kategóriájú van, és úgy egyébként, hogy tavaly én azért kötöttem drágábbat, tehát majdnem 50 000 forint volt a biztosítás, hogy a gépjármű asszisztans az benne legyen, de ennek ellenére ebben is van. Ebben a biztosításban is, ami jelenleg van, ebben is van valamilyen szintű gépjármű asszisztans szolgáltatás. Én ezt csak azért tartom fontosnak, mert adott évben tudom, hogy külföldre szeretnék menni nyaralni, akkor mindig kötök ilyet, de egyébként külön is szoktam ilyesmit kötni, vagy olyan utasbiztosítást választok, amiben van gépjármű asszisztencia. Ami pedig visszatérve ugye a elsőként elmondott mondathoz, tehát nem a választásunk függvénye, az pedig a teljesítményadó. Ez ennél az autónál, ami ugye ez egy 125 kW-os, 170 lóerős teljesítményű autó. Ennél 10.625 forint az éves teljesítményadó, és így módon végére is értünk ezeknek a tételeknek. És hát akkor folytassuk a karbantartásnak a költségeivel. Hát kezdjük azzal, hogy ugye
az éves karbantartás, ugye az általában olajcsere, illetve szűrőknek a cseréje. Az olajcsere az ugye a váltóolaj is lehet, illetve a motorolaj, egyébként a különböző folyadékok is, tehát fékfolyadék, hűtőfolyadék, ezek is belekerülhetnek, bár a hűtő, illetve fékfolyadékról nem kívánnék most szót ejteni. Az olaj ehhez a motorhoz kétfajta specifikáció olaj jó, ez pedig az MB 229.51-es vagy az 52-es. Itt a különbség annyi, hogy az 52-es az egy újabb fajta olaj, kevésbé sűrűsödik be, jobb a kopadék felvétele, de egyébként ugyanúgy használható. Mind a kettő ehhez a típusú motorhoz. Nyilván a jobbik, a jobb, az drágább is. 6,5 liter kell ehhez a motorhoz, legalábbis személyautóban, mert ha jól tudom, illetve már más is írta a csatornán, hogy a Speedokba, illetve sprinterekbe is szerelik ezt a fajta motort, azokban több olaj kell, mint ezekbe, de ez a szedán, illetve a kombi típusú személyautókhoz 6,5 liter olaj szükséges. Ami azt jelenti, hogy ugye legkisebb kiszerelésben 1 literes az olaj, amit lehet kapni, tehát 7 litert kell venni belőle. Ez hát attól függően, hogy milyen márkát választunk, ennek az ára az mozoghat 13.000 és 35.000 forint között. Az összes ilyen olajat, vagy hát amiről beszélni fogok, mindent a Kovács Autónak az oldalán néztem meg, nem reklám, csak sokat szoktam járni az oldalukon, sokat relatíve, tehát amikor keresek valamit, akkor náluk könnyen meg szoktam találni, ezért néztem náluk szét, megnéztem, hogy miből mi a legolcsóbb, az mennyibe kerül, illetve a legdrágább, és ezeket fogom itt elmondani. Ugye olajcsere esetén nyilván kell olajszűrő is, hát ez is én mondjuk Mahle nektet vagy Manfiltert szoktam használni, azért mert nekem az autószerelő ezt ajánlotta, legalábbis az ő tapasztalatai szerint ezek megbízható minőségűek, és ezért szoktam ezeket választani. Ezeknek az ára, mármint az olajszűrőknek márkától függetlenül terjedt egészen 850 forinttól 6500, hát durván 6500 forintig, szóval itt azért lényeges differencia van, nem gondolnám, hogy ez az a tétel, amin spórolni kell, tekintve, hogy ugye ez szűri ki az olajból azokat a szennyeződéseket, amik hát akár haza is vághatják a motort, úgyhogy erre én úgy gondolom, hogy érdemes pénzt szánni. Következő az a légszűrő. Itt szintén, bár ott legutóbb azt hiszem, hogy Filtront vettem, én legalábbis. Légszűrők tekintetében az árak a 6200, illetve a 25.000 forint körül alakulnak. Itt már ugyan itt látszik, hogy szinte 20 000-es differencia van az egyes szűrők között. Itt azt hiszem a legviccesebb, hogy Filtronból van ez a 25 000-es kategória is, illetve ilyen 10 000-es kategória is ugyanehhez az autóhoz. Szóval ez ott elég érdekes, de ott ilyen árakkal kell számolni. Ugye korábban, vagy legalábbis a karbantartásos videóban említettem, hogy gázolaj szűrőt azt én 2 évente szoktam cserélni. Hát ennek az egyik indoka egyrésztről úgy gondolom, hogy nem koszolódik el annyira, másrésztről az ára is egyébként, mert ugye ez egy fűtött üzemanyagszűrő, és direkt erre a fűtött üzemanyag
szűrőre kerestem rá. Árban lehet kapni ugyan olyat, amiből ki van hagyva maga ez a fűtő rész, de viszont nekem az előző is, a jelenlegi szűrő is, tehát ez a fűtő berendezést, ezt nem lehetett belőle kivenni. Így én hiába rendeltem volna olyat, tehát mindig új fűtőberendezéssel ellátott szűrőt kell, hogy vegyek, amikor veszek. És ezeknek az ára az olyan 13 000, illetve hát majd 50 000 forint közé tehető. Következő alkatrész ugye a pollen szűrő. Hát itt ugyanaz igazából, mint a lég vagy az olajszűrőnél, tehát márkában én azokat preferálom. Most, hogy aktív szenes, nem aktív szenes, őszinte leszek, nem vettem a fáradtságot, hogy utána nézzek, hogy melyik a jobb, melyik a nem jobb. Nyilván, tehát itt is igen nagy pénzeket rá lehet költeni, hiszen kaphatunk pollenszűrőt körülbelül 2800 forintért is, illetve hát szinte, hogy ennek a 10-szereséért is, 28 000-ért is kaphatunk pollenszűrőt. És így, ha összegezzük a költségeket, akkor hát egy igen markáns különbség adódik, ugyanis ha a legolcsóbb árakat adjuk össze, egy komplett karbantartás kijöhet durván 36 000 forintból, de kijöhet a legdrágább alkatrészekkel számolva hát olyan 145 000 forint körül, ami hát azért lényeges differencia. Nyilván ugye van ez a mondás, hogy akinek telik majomra, annak teljen banánra is, de úgy gondolom, hogy ha megtaláljuk azt az arany középutat, ahol a minőségből sem bukunk olyan sokat, viszont az áron is tudunk faragni, akkor kellő minőségben tudjuk karban tartani az autónkat, akár egy ilyen szintű autót is. Persze egyébként, tehát ez is egy 13 éves autó, tehát azért ne tévedjünk, nem egy új autóról van szó, nem egy 40 milliós új autó. Egyébként én állítom, hogy az alkatrész hozzá azért is kerül annyiba, amennyibe, mert hát maga csak a prémium márka, nem feltétlen a minőség. Olaj ugyanúgy kell a Volkswagenbe is, a Skodába is, bármelyikbe, a japán autóba is, teljesen mindegy. Tehát a minőségi minden autóhoz drágább lesz, a silány minőségű pedig minden autóhoz olcsóbb lesz. Ez ennyi, ez egy ilyen örök tétel, de nyilván dobhat az árán az, hogy egy ilyen kis csillag van a motorháztető elején, és hát olyan nagy titkot azt hiszem nem árulok el azzal, hogy nem a Mercedes gyártja ma már a legstrapabíróbb autókat. Tehát a régi fénykorához képest jelentősen romlott a minőség. De hát mindegy, ehhez kell hozzászoknunk, aki egy ilyen autót szeretne, úgy, ahogy a vele járó költségeket, ezt is kell, hogy vállalja. Karbantartás vonatkozásában kihagytam még ugye a váltóolajat. Az egy kicsit kacifántos dolog, majd egyszer csinálom, lesz is róla a videót, ugye nem mindegy, tehát ez a 7 gangos automata váltó, ennek is két fajtája van, a 7G Tronic, illetve a 7G Tronic Plus, és azt annak utána kell járni, hogy az melyik másfajta váltóolaj is való bele, és ennek hát inkább ehhez néztem egy ilyen Meyle szettet, ami magában foglalja az olajdekni tömítést,
a váltóolajszűrőt, a mágneseket, a leeresztő csavart, a deknének a csavarjait, ezeket mindet, ez összesen 76 000 forintba kerül egy ilyen mejleszett szükséges olajmennyiséggel. Azért is fontos, hogy megtudjuk, hogy milyen váltónk van nekünk az autóban, mert az olajnak a mennyisége is, a felhasználandó olajnak a mennyisége is ettől függ. És most erre a részre ennyit szántam ezzel kapcsolatban. A következő részben jövő héten ugyanezzel fogjuk folytatni, csak ott már az esetlegesen felmerülő hibákhoz kapcsolódó költségekről ejtek majd szót. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy most velem tartott. Kérdésed van, akkor kommentben tedd fel. Ha tetszett, akkor lájkolt kérlek, illetve ha szeretnél ilyet látni, kíváncsi vagy a következő részre is, vagy akár előző részekre, akkor iratkozz fel. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, kellemes hétvégét kívánok. Sziasztok!